A kóró és a kismadár Egyszer egy kismadár rászállott egy kóróra, s mondta neki. Ringas engem, kóró! Mondta a kóró. Bizén nem ringatlak, eleget ringattalak már. Megharagudott a madárka, repült a kecskéhez, s kérte. Kecske, rágd meg a kórót, mert nem akar ringatni engemet. Biz én nem rágom meg, mert eleget rágtam már, felelte a kecske. Repült a madár a farkashoz, s kérte. Farkas, edd meg a kecskét, mert nem akarja a kórót megrágni, a kóró pedig nem akar engem ringatni. Bizony nem eszem én, felelt a farkas. Ettem én már kecskét eleget. Berepült a madár a faluba, s kérte a falut. Falu, Lőd meg a farkast, mert nem akarja megenni a kecskét. A kecske nem akarja megenni a kórót, a kóró nem akar ringatni engem. Bizony nem lövöm én. Lőttem én már farkast eleget. Most a madárka elrepült a tűzhöz, és kérte a tüzet. Tűz, éges meg a falut, mert nem akarja meglőni a farkast. A farkas nem akarja megenni a kecskét. A kecske nem akarja megrágni a kórót, s a kóró nem akar ringatni engem. Bizén nem égetem, égettem én már eleget, mondotta a tűz. Hely, Istenem, mi csináljon a madárka? Elrepült a vízhez szörnyű haragjában. Víz, olcsd el a tüzet! A tűz nem akarja elégetni a falut, a falu nem akarja meglőni a farkast, a farkas nem akarja megenni a kecskét, a kecsken nem akarja megrágni a kórót, a kóró nem akar ringatni engem mondja a víz. Bizén nem oltom, oltottam én már eleget. Repült a madárka az ökörhöz, s kérte. Ökör, idd meg a vizet, a víz nem akarja eloltani a tüzet, a tűz nem akarja elégetni a falut, a falu nem akarja meglőni a farkast, a farkas nem akarja megenni a kecskét, a kecske nem akarja megrágni a kórót, a kóró nem akar ringatni engem. Az ökör feleli. Bizony, nem iszom én. Ittam én már eleget. Istenem, Istenem, hová, merre forduljon szegény kis madárka? Fordult a járomhoz, s kérte. Járom, tört fel az ökör nyakát. Az ökör nem akarja meginni a vizet. A víz nem akarja eloltani a tüzet. A tűz nem akarja elégetni a falut. A falun nem akarja meglőni a farkast. A farkas nem akarja megenni a kecskét. A kecske nem akarja megrágni a kórót. A kórón nem akar ringatni engem. Mondta a járom. Bizony nem töröm én fel. Feltörtem én már elégszer. Hát most már igazán merre menjen, hová forduljon a madárka. Ő bizony egyet gondolt, s elment a szúbogárhoz, s kérte szépen. Szó, edd meg a jármot, mert a járom nem rontja fel az ökörnyakát. Az ökör nem issza meg a vizet. A víz nem oltja el a tüzet, a tűz nem égeti el a falut, a falu nem lövi meg a farkast, a farkas nem eszi meg a kecskét, a kecske nem rágja meg a kórót, a kóró nem ringat engem. No, a szóbogár meghallgatta a kismadár kérését. A szó megette a jármot, a Járon feltörte az ökör nyakát. Az ökör megitta a vizet, a víz eloltotta a tüzet, a tűz elégette a falut, a falu meglőtte a farkast, a farkas megette a kecskét, a kecske megrágta a kórót, a kóró ringatta a madárkát. S még a mai napig is mind ringatja.